Rogers, Steven. Adjon egy esélyt. Sajnálom, fiam. Alkalmatlan. Megmentem az életét. Patton tábornok azt mondta, a háborút fegyverekkel vívják, de emberek nyerik meg. Te aztán sosem adott fel, mi? Egész nap csinálhatjuk. Létrehozzuk a legjobb hadsereget. Veled kéne mennem. Azt hiszed, nem tudnám végigcsinálni. Ez nem egy sikátor, ez háború. De minden sereg egy emberrel kezdődik. 5 próbálkozás, 5 különböző városban. Ajánlok egy lehetőséget. Maguk az elsők az új szuperkatonák sorában. Miért én? Mert aki gyenge, tudja mennyit ér az erő. Tudja mit ér a hatalom. Nem is volt olyan rossz. Ez penicillin volt. Megnyerjük a háborút, mert a mi embereink a legjobbak. Most, Mr. Stark. És ők személyesen kísérik át Adolf Hitlert a pokol kapuján. A UIP Duna film bemutatja. Hogy érzed magad? Magasabbnak. A feladat nem lesz egyszerű. Ki a fene maga? Az első a sokból. Az ellenség rosszabb, mint amit várnak. Augusztusban. Meglátod. Nem tudom, menni fog-e. A bosszú Ezért választottuk magát. első angyalát. Amerika kapitány, az első bosszúálló. Mit szólsz? Nekem tetszik. Hamarosan a mozikban.